Zentai Zoltán riportjával folytatjuk műsorunkat. A címe Faluház, Albert és Sándor. Ha belépünk a faluházunkba, a pitvarba találjuk magunkat, bal oldalt látszik az edényes, a kasnicska, jobb oldalt láthatjuk a tulipános ládát, amely eredetibe a múlt században és a századfordulóban is még a mennyasszonyok hozományát őrizte. Szemben láthatjuk a koleszot, amely egy kerek formájú, szép díszes tányérok tárolóhelye. Itt láthatjuk a szabad kéményt, amelynek szép boltozatos formája van, és itt tüsszölték a sózott disznóhús kolbászt. Ahogy hallgatom ezt a rögtönzött idegenvezetést, Kovács Károly nagyon nagy lelkesedéssel beszél erről, és én azt tudom, hogy az egyik fő szervezője volt, vagy hajtómotorja annak, hogy ez a faluház itt Albert Irsán megépüljön, kialakuljon, ezt a formát öltse, amit végül is megkapott. Mi hajtotta? Úgy kezdődött az egész, hogy a Népfront bizottságával felvetődött az Albert Irsán napok keretében, hogy egy helytörténeti kiállítás legyen. Ezt a helytörténeti Irom Szántó tanár úr kezdeményezte, és ő szólt nekem, aztán bekapcsolva ezt a munkába, itt már nem volt visszaút, itt már csak előre lehetett haladni, és mindig több dolog vetődött fel, amit folytatni kellett. És a TSZ-ünk elnöke, Nemzetiségi Szabadság TSZ elnöke, ő hát ugye nagyban segítette ezt a kiállítás létrehozását, mindenki úgy érezte, hogy ezeknek a meglévő anyagoknak egy végső helyet kell biztosítani, hát nagyon sok ember vette belét, hogy ez így kialakul. Könnyű volt megnyerni őket? Hát nem könnyű, de azért belelkesedett mindenki a cél érdekébe, és aztán már mikor bekapcsoltak, hogy már mindenki úgy érezte, hogy tényleg nagyon fontos dolog. Említette Szántó tanár úr nevét, aki szintén itt van, és még egyszer alaposan átnézi azokat a tárgyakat, amelyeket szerintem csukott szemmel is megismer, ha csak hozzáír, hiszen a gyűjtő munkában nagyon sokat segített. Albert Irsának az alberti részén főként szlovákok éltek. Hát melyik korszakát idézi ez a faluház? Nem nyúlhatunk vissza a 1700-as évek elején történt újratelepítésre, hiszen Alberti történetének a második fejezetét attól kezdve számíthatjuk. Körülbelül egy 100 esztendőre nyúlhat vissza az az életforma, amit ez a faluház most elénk tár. Köztudott, hogy hát a mezőgazdasági kultúra fejlődésével változott a lakosság életformája, életvitele. Ez még a 6-8-10 holdas kis falusi parasztgazdaságok emlékét idézi. Használati tárgyai egy régmúlt időt elevenítenek meg, amiknek nyomait ma már csak elvétve találjuk a községbe. Egy nagyon kedves látogató a 80-as falusi helyi kiállítás vendégkönyvébe azt írta: múltunk felkutatása, megbecsülése, az őkök tisztelete. Hát körülbelül bennünk is ez a gondolat vibrál, amikor ennek a faluháznak az életre hívásával kezdtünk kacérkodni, foglalkozni, hogy állítsunk emléket azoknak az elődöknek, akik itt a mai életnek az alapjait lerakták. Egyrészt ez volt a szándékunk, másrészt próbáljunk népszerűséget, szeretetet ébreszteni azok iránt, a régi tárgyak, emlékek iránt, amit napjaink modernizáló lakáskultúrájában már sokan, mint régi, elítélt, lekicsinnek, úgynevezett parasztos emléket, esetleg haszontalannak tűnve megsemmisítenek, mellőznek. Ez a 2 évvel ezelőtti kiállítás úgy érezzük nagyba hozzájárult ahhoz, hogy ezek az emlékek sokkal nagyobb megbecsülésnek örvendenek napjainkba, és ennek mi őszinte szívvel örülünk is. Faluház belső berendezésének összeállítása során jelentkezett a bőségzavara? Gondolok itt arra, hogy sokan voltak, akik felajánlottak régi használati tárgyakat, amelyek ebbe a házba illenek. Jelentkezett. Volt ilyen probléma, és valahogy a bőségzavarával küzdünk, de jelentkezett egy másik probléma is, hogy valahogy fölébredt a régiségek iránti szeretet, és a hozzájuk való kötődés, és olyan dolgokat, amiket a kiállításra kölcsönként nagyon szívesen rendelkezésünkre bocsátottak, a faluházban már gyűlönyem végérvényesen nem adtak át, mert ragaszkodtak hozzá. Mi ezt
jó érzéssel konstatáltuk, mert a faluház így is mutat egy képet, és a maga módján bizonyos okig teljességet is nyújt, de az a tény, hogy ragasztotnak, és valami érdeklődés, valami belső érzés sikerült megpendíteni, fölébreszteni a helyi lakosok szívében régiségek iránt, miért már eredménynek köszönöm. Biztos vagyok abban, hogy az általános iskolák, az osztályok ellátogatnak ide. A fiatalok rácsodálkoznak ezekre a tárgyakra, mert ahogy én körülnézek és végignéztem a faluház berendezési tárgyait, sok olyat láttam, amelyet ma már elvétve lehet egy-két darabot találni. Hogy rácsodálkoznak, álmértve nézik a fiatalok is, iskolások, iskolán kívül kiskorosztályú fiatalok. De még azt szeretném, hogy a gyűjtéssel kapcsolatban a nőbizottság elnökét mondani egy-két szót, mert nem azért, hogy ne akarom a tanári osztályon, de az őszig nem igen volt, hanem inkább, hogy ő mondaná, hogy milyen problémáink voltak. De nem volt ennyire egyszerű a dolog? Hát nem, sok szaglást és szétszert meg kell a nézni, hogy van-e még olyan, tehát ilyen bútor darab, amit itt fel tudunk használni. Hogy úgy mondjam, nem is nagyon örültek nekünk, mikor jártuk a padlásokat. Volt, ahol persze elengedtek. De mi nem hagytuk magunkat lebesenyölni, csak mentünk és kértük, hogy hát mutatták meg, hát ha jóak nekünk. Például ezt a padot, azt a Kemenci körüli patkát, ezt úgy nevezték régen, ezt egy padláson fedeztük fel, és pontosan ide nekünk a Kemencénkhöz meg is felállt, úgyhogy ez múlt századbeli darab, csak át van most újítva festve. És ahol találtak olyan tárgyat, amit elkértek és meg is kapták, a tulajdonos később eljött megnézni, hogy hová kerül? Eljöttek megnézni, de azt is mondanám, hogy nem adták ingyen, úgyhogy ezt is pénztek érte. De a nőbizottság előzőleg csinált rendezvényeket, és gyűjtött egy kis pénzt arra, hogy majd ezeket a használati tárgyakat, amit ingyen nem adnak, azt meg tudjuk venni. Úgyhogy közel 19 000 forintot gyűjtöttünk össze, és a termelő szövetkezetünk is mindent megadott, amit kértünk, például a tollat, mert közel 60 kg toll van itt az ágyakban. És ezt a tollat úgy kellett a faluba összevenni, az mind libatoll, és régi libatoll, de olyan libatoll, amit szinte nem is használtak, hanem a tiszta szobában és a nagy szobában volt felágyazva. És hát nagy nehezen sikerült összehozni, és az idősebbek, mikor a tárház megnézők eljöttek megnézni, mindenki azt mondta, hogy ez éppen úgy van berendezve, ahogy ők használták, hát válaszolni. Sokan még szlovákul is beszéltek itt a nézegetés közben, és leültek a székre, még a székjeink is, a korabeliek, és azt mondták, úgy érzik magukat, mint lánykorukban otthon. Eléggé eldugott helyen van, nehéz megtalálni, aki nem ismeri a községet, nehezen talál ide. Arra még nem gondoltak, hogy irányító, útbaigazító táblákat kellene kitenni? De még eddig mindig csak a tárház alapítására gondoltunk, nem arra, hogy de hát természetesen nagyon fogunk örülni, hogyha bárki betévedést szívesen kalauzoljuk, és hát biztosan, hogy később erre is majd idő kerül, meg sor kerítenek majd. Az eddigi beszélgetésben többször elhangzott, hogy a Szabadságtermelő Szövetkezet nagyon segített, az elnökelvtárs hozzáállása nagyon sokat segített. Most már kíváncsi vagyok az elnökelvtárs Valent Mihály véleményére is. Mi inspirálta, mi volt a vezérmotívum, amikor elhatározták, hogy ezt a faluházat megpróbálják így, ebben a formában létrehozni, helyreállítani? Volt egy ilyen kiállítás, amelyre összegyűjtötték itt főképp a mi asszonyainkat, ezeket a régi használható eszközöket, dolgokat, és olyan sikerebb lett ennek a kiállításnak, hogy végtől nyomon fölmerült az a kérdés, hogy ezt meg kellene örökíteni az utókornak is, és hát egy állandó helyet kellene meg biztosítani, megmenteni ezeket a régi értékeket. És hát erre mi vállalkoztunk, hogy ezt megoldjuk, és már sikerült is, túl vagyunk rajta, úgyhogy vásároltunk egy ilyen öreg házat, amit átalakítgattunk főképp társadalmi munkákba. A TS asszonyai összegyűjtötték ezeket a régi dolgokat, régi eszközöket, bútordarabokat, és szépen berendeztük, és hát azóta is állandó kiállító hely.
Zentai Zoltán riportja után következzék egy kis